Elég kell húzni megint, de jó. Jó van az úgy. Igen, lejjebb a fogom. Várva nem ugott ki. Várva nem ugott ki. Nem fett jól. Nem semmi, csak öcsök. Nem lehet, hogy a kipufogó csomag tartik, amit fennhagytunk, amit ketté flexeltünk. Lement? Isten bassza meg! Miért? Hát ott nem még felett a hely. Jani, nem miért? A videó az olyan kurokondot vettem úgy. Na mi feszül? Kurva Isten, bassza meg azt a geci! A főszengeres faszomat tegyen bele már. Faszom tudja bazd. Hát de oda be volt a Zoli, gondolom azt le kéne kötni, nem? Hát gondolom megugrálnálok bazd meg. Hát de bazd meg, azt mondom, hogy az van, de hát. És mi a fasz csinálod, bazd meg? Mondom neked, hogy van. Látod, Nem hogy magyarázol, a bazd meg, hát te minden szabad felhúzod az agyadat, bazd meg. Én nem hoztam fel egy kurva. Nem a gecit, nem ordibálsz, bazd meg, nem ordibálsz, bazd meg, másik felmegy, hogy mit ordibálsz? Hát itt ordibálsz végig egész nap, bazd meg. Nem tudom szólni, szó csak az nem tudom idézni a bocs. Nem, csak így de hát, rögtön elkezdem magyarázni. Lófasz, nem a szervószíjatúnak a sővel maradtott? Hogy itt? Akkor nem, a szervószíjatjuk le. Annak kicsit van, de van egy visszafolyócsöve is van. Van benne? Hát láttam, hogy nincs ott van, és csak most egy kis életemről nincs. Hát nem magyarázunk nincs vele, de te fog lenni nincs ott vele. Nem szóljál vissza, bazd meg. Jó, mondtam, hogy nincs szép. Hát rögtön már, rögtön. Nem, azt mondtam, hogy az nem feszül. Kéne valami jó nagy próba. Mit lát? Le kell szednem valaminek a két Simonoló visszafoló vágát. De azon 19 környéki próba kéne. Szóval is Jó, kifelé. persze, menjek a bocs. Nem gondolom.
próbálod először. Még nem kéne. De a művész úrnak anyagot. Nem picsája. Közben kezdem 23-at, nem volt 22-es. Nem kéne, már nincs olyan, ugye? Ott képzel légkortokósani kell, nem egyszer van is? Ez van, köszönöm. Ja, amíg keretben van? Így van, van. Ez kéne van, jó? Nem fog benne olaj. Hát fent nem, de attól még legalább lehet. Nem, mert nem volt levont. Mert csöpök. Igen. Aha. Szó is el volt. Szó is el volt. Adj egy villás kulcsot, a csillagvillást. Ekkorában van. Mekkora? 22. Van hátul. Van hátul. Akkor lehet elborulni, Jó, azt teszek. Most a szombaton volt sem van. Egyszer. Na, akkor most majd egy csipa. Csibad nincs. Villás is jó. 22? Aha. Kérdeztük a blokkot, kivisszük bele a kis termóval. De. Van 22-es ütében, tudod? Tessék az érdekel. És csak? Hát ez nem hiszem el. Hanyas? Ez egy kisebb. 20-as itt van, másik igen. Egyik év Nem fér viszont. be. Szívizomból bütyköd az le. Nem osztom. Hál' Istennek. Nem 19 kéne erre amúgy. Aha, 19-es. Azért égyetek el, Hát az csak finom van. Jó, sima villásfényes is. Jó, hát talán még 19 volt. Hülye vagy? Krombanálium. Valárium, mit tudom, mi a kurva nyert, bazd meg. Az ráírják a kínaira is. De ez nem. Ez haver, újból ott van, árba is. Teljesztő volt, így ír. Nem. Itt volt az öreg, az a felvétel. Cső. Az a izé. Te is? Összeraksz egy hosszabbítós 19-es próbát kereszt végre? Hol? Itt van. Hosszabbítók hol vannak? Itt. Jó, itt van. És csak.
rejtettem azt a izét. Szóval 19-es köre? Nem állom. De nálam, 22-es nálam. Nem foglalkozz. Hát én van a videófelvétel. Igen, nem foglalkozz rá. Micsoda? Videófelvétel rá is van a telefonodon, nem a Siri a izéről. Szia! Nem a Siri a lényeg.